Elkezdenénk akkor egy kis csúszással, még egy páran érkeznek, de ők majd menet közben beülnek. A meghívójuk valószínűleg egy pár mondatot már mondott arról, hogy mire is érkeznek, akik pedig már tudják, ők plusz információkat fognak kapni ahhoz képest, amit eddig tudtak. Én is kaptam ma már egy pár plusz információt Ibrahimtól. Úgyhogy szerintem kezdjünk is bele. Fog egy kis történetet mondani az elején, ha minden igaz, a pénz evolúciójáról, utána átmegyünk a teljes ONEGRAM és GoldGuard prezin, kiegészíti egy pár dologgal, és a végén lehet kérdezni. Úgyhogy nyugodtan jegyzeteljenek az előadás közben. Igen, a telefont, ha kérhetjük, akkor némítsuk le, vagy kapcsoljuk ki, hogy ne legyen túl sok csörgés. És a végén, mint mondtam, akkor lehet kérdezni mindennel kapcsolatosan, mindenre választ fogunk kapni. Úgyhogy akkor megkérném Ibrahimot, like Ibrahim to start the presentation. Én fogok tolmácsolni. Okay. Hi guys. Sziasztok! Good to see you all. Some of the faces I can recognize. Jól látni titeket, egy párokat már ismerem. New faces is good. Vannak új arcok is. You know, every time we do this presentation, I always like to try and change it up a little bit so it's not always the same. Minden alkalommal, amikor tartok egy prezentációt, valami kis változtatást igyekszem beletenni, hogy ne ugyanazt mondjam. Especially when we have new people. So, főleg mikor újak is vannak. Let's learn a little bit of the history of money. Beszéljünk egy kicsit a pénz történelméről, történetéről. So look, in the beginning, we used to have blocks of gold that were used to buy and purchase. Sorry, before this, we had barter system. So, először barterkereskedelem volt. So we're quite familiar with that in Slovakia and places like that, where if I want to buy a chicken from you and I have a cow, it's hard to give you a head of a cow, right? Ugye, hogyha mondjuk egy csirkét tehérre kellett volna cserélni, ez nem volt egy arányban, tehát mondjuk a tehénfejet lehetett volna az egész csirkéért. So we went forward from this, from bartering to using assets. A barterről tovább léptünk ugye egy újabb fokozatra. We went to like a lump of gold. We used to use gold as the oldest form of money, yeah? Az aranyat használták a kereskedelemben, mint a legősibb formája a pénznek. Then gold became difficult to use, so they switched to coins, which made it easier, yeah? Egy idő után a nagy aranyrudak nehezek voltak a kereskedelemben, ezért aranypénzek lettek, kis érmék, aranyérmék. Nem lehet hallani? Jó. Speak up! Okay, there we go. Igyekszünk. Most jó? Jó, akkor így lesz. So from gold we evolved into coins, yeah? Because it was easier, you broke it down and it became easier to use. Tehát az aranyból kisebb aranyérmék lettek, mert könnyebb volt a használata. Then from gold we went to paper money because it was easier again to use. It became easier. We can use paper, we can print more, we can carry it easier in our pocket. So we went from gold coins, silver coins to paper money. Az arany és ezüst érméket felváltotta később a papírpénz, mert még egyszerűbb volt a használata, tehát a további egyszerűsítés kedvéért, egyszerűbb használatért a papírpénz következett. So then when we went from, again, everything is an evolution. Ez mind az evolúció része. So from paper money, rather than carrying big wads in your sock, in your pocket, you went to credit cards, yeah? Ugye nagyobb vásárlásokhoz nagy összegű készpénzre volt szükség, ami szintén túl nagy terjedelmű volt, és jöttek a kreditkártyák, mint egy újabb egyszerűsítés. The evolution of credit cards has now brought us today to what we know as cryptocurrency, digital tokens, Bitcoin, all these solutions. That is now the evolution of credit card and paper money. Az evolúció folytatása, ugye a kreditkártyák után most a kriptovaluták, Bitcoin és társai tovább egyszerűsítik, és ez most a következő lépés. So this is important to understand history, because when we talk about evolution going forward, we have to understand the past, yeah? Fontos megértenünk a múltat ahhoz, hogy értsük azt, hogy miért haladunk ebbe az irányba.
And that also helps us to understand that crypto is not going away. Crypto is going to evolve, and how it evolves is with ONEGRAM. Azt is meg fogjuk érteni, hogy a kriptó az nem fog csak úgy eltűnni, mint páran mondják, a kriptó az itt fog maradni, és tovább fog fejlődni, például a ONEGRAM-en keresztül. If we look at Bitcoin, it's been around for 10 years nearly, yeah? So it's not new. Bitcoin most már lassan 10 éves lesz, nem egy új dologról beszélünk. But the problems that exist within Bitcoin have been solved within ONEGRAM. A Bitcoinnak néhány kihívása, néhány problémája az a ONEGRAM-en keresztül megoldható lesz. So ONEGRAM is evolution, it's the next generation of cryptocurrency. I will explain to you why. A ONEGRAM az a kriptovalutáknak az újabb evolúciója, az újabb lépcsőfoka, és mindjárt elmagyarázunk, hogy miért. Okay, so how many of you know about ONEGRAM? Hányan ismeritek már a ONEGRAM-et? Wow, good, I like it. Okay, look, if we very simplify ONEGRAM, ONEGRAM is a digital token and it's backed with physical gold. Yeah? Ha le akarjuk egyszerűsíteni, a ONEGRAM az egy digitális token, arany fedezettel. So as we just learned the history of money, ONEGRAM has the first form of money, which was gold, and the latest form of money, which is digital tokens. Hát a ONEGRAM-ben egyszerre megtalálhatjuk a pénz első formáját, ami ugye az aranyból, és a legújabbat, legmodernebbet, ami pedig a digitális tokenek, a kriptovaluták. Now, one of the fundamental things of ONEGRAM is that we have to buy physical gold for every coin. Az egyik alapvető dolog a ONEGRAM-mel kapcsolatban, hogy minden egyes coin mögött fizikai aranyat fogunk venni, és ott lesz. We have 12,400,786 coins. 12.400 valahány ezer coinunk lesz pontosan a ONEGRAM-ből, majdnem 12,5 millió darab lesz. Which very simply means that when all the coin is sold out, we will have 12.5 tons of physical gold stored. Egyszerű kiszámolni, 12,5 tonna arany lesz, amikor az összes coin elkelt a háttérben, fedezetnek. So, look, this raises the very important question, which everyone, I would ask if I was sitting there, is, do you actually buy the gold? Ugye jön az a kérdés, amit általában föl szoktak tenni, és én is ezt tenném föl magamnak, hogy tényleg megveszitek-e az aranyat mögöttem. Because many companies come and say, yes, we have gold, or they have gold certificates, or it's paper, but we have physical gold, so do we actually buy gold? Sok cég van, aki azt mondja, hogy van aranyfedezete itt meg ott, mutogatnak papírokat róla, nem biztos, hogy meg is van. De vajon itt megvan-e valóban az arany? So this is where, you know, this word, see this? Ott van az a szó, hogy Sharia. You've seen this word in the media, but in a very negative way, yeah? Ezt ugye ti a médiában negatív kontextusban szoktátok hallani, a Sharia. So we need to everyone needs to understand, the coin is not going to make anybody convert to a religion. It's there to protect people. Tegyük tisztába, ez a coin, ez senkit nem fog megtéríteni. And how it protects is really important, because we have to have two auditors. Sharia minősítés miatt két auditáló cégre van szükségünk. So the first auditors are the advisors called Al-Mali, and they make sure that we follow a path, that what we've said in our white paper, that we've made public, that we put on Facebook, on our websites, through our leaders, through all different channels, that everything we said we are doing. Az első cég az Al-Mali nevű cég, aki ugye az egyik tanácsadók és a Sharia minősítésben segített. Ők garantálják annak a világnak a részéről azt, hogy minden rendben van a háttérben. So that's one, but the second auditors are PwC. A másik auditáló cég az a PricewaterhouseCoopers. Who has heard of PricewaterhouseCoopers? Ki hallott már erről a cégről? Okay, that's good. So you guys know. Look, you know, for PricewaterhouseCoopers, they advise governments, corporates, the biggest organizations. They have offices
all over the world. Ugye ők az egész világon rendelkeznek irodákkal, kormányoknak, nagy cégeknek auditálnak, tanácsokat adnak. You know, before they even agree to become an auditor for a company, they do so much research, they know my pant size, you know? That's the kind of level that they look into. Tehát az Ibrahimnak még a nadrág méretét is tudják, mielőtt egyáltalán szóba álltak a céggel és elvállalták az auditálást, mindent megnéztek, hogy rendben van a cég körül. But we took all of these steps to make sure that because look, cryptocurrency is an unregulated environment. But what we have a responsibility to do is make ourselves regulated as much as possible. A kriptovaluták piaca az jelen pillanatban egy szabályozatlan terület, ugye minden országban, Magyarországon is még csak próbálkozik a kormány is, meg a NAV is, hogy éppen, hogy eszik-e vagy isszák. Ők viszont a saját oldalukról mindent igyekeznek teljesen szabályosan és garanciával csinálni. Yeah, particularly in an industry where companies come and go every month, every 6 months, you know, it's important to bring a real solution that's here to stay, that's going forward, that's being self-regulated for now. I mean, I think regulation will come later, but for now, we're making sure from our side that we protect you, the leaders, and also the investors. Főleg egy olyan területen, mint a kriptovaluták világa, ahol minden hónapban születnek és tűnnek el cégek. Nagyon fontos az, hogy ők nem azt várják meg, hogy már a szabályozás megjöjjön majd kormány szinten, ők akarnak biztosra menni abban, hogy akár a vezetőknek, akár a befektetőknek biztonságban van a pénzük. Look, you know, the important things to understand about ONEGRAM is that when we ICO'd, we made history. Even during the ICO, we were 10 times larger than any other ICO in crypto history. Fontos megérteni a ONEGRAM-mel kapcsolatban, hogy amikor az ICO-t indították tavasszal, akkor a történelem legnagyobb mértékű ICO-ja volt indítva. The reason we came into a resale through Vizionary is because we had the chance to either sell to 2 banks, which was public information that was in the media, in the news. Amiért ők úgy döntöttek, hogy a Vizionary keresztül fogják folytatni az értékesítést, annak egyszerű oka van, 2 nagy bank bejelentkezett vásárlóként a coinok többségére, és nekik el kellett dönteni, hogy átadják nekik azt a nagy mennyiségű coin, vagy we did not want a monopoly. We didn't want 2 organizations to hold 70% of ONEGRAM, because what would happen to ONEGRAM then is what's happening to Bitcoin, that 70% will hold, 10% will trade, and the coin will just go like this, which is not what we want. We want to create a use case, and I will show you today how we're doing that. Nem akarták, hogy az irányítás 2 nagy cégnek a kezébe, 2 nagy banknak a kezébe kerüljön, ők a 70%-ot uralták volna, hogyha hagyták volna ezt a tranzakciót, és hasonló történne akkor, mint a Bitcoinnál, ugye ott most nem megyünk bele, de több mint a felét azt viszonylag kevés ember tartja a kezébe a Bitcoinnak is, körülbelül a 10%-a az, amivel kereskedelem folyik a világban. So do we all here now understand what the basic fundamentals of ONEGRAM is? Like, how many coins we have, what the coin is, how we're different? Akkor értjük-e most mindannyian azt, hogy miről szól a ONEGRAM, mennyi coinunk lesz, miben más ez, mint a többi? Yay, nay? Igen? A végén lesznek kérdések, jó? Írjátok föl, és most ha igen a válasz, akkor megyünk tovább, és a végén azt a kicsit megkérdezzük. So again, look, if we break ONEGRAM down very, very, very simply, we're the first coin that's backed with physical gold. Ez az első valós fizikai aranyfedezettel rendelkező coin. Jó. We're the first to be regulated in Sharia. Az első Sharia által ellenőrzött Sharia minősítés megkapó coin. And this is a very important point because many coins before have tried to do this, but they were not successful. Ez egy fontos pont, mert sok coinnál megpróbálkoztak ezzel, de egyik se kapta meg ezt a minősítést. And one of the reasons why we had 122
articles from Forbes, Reuters, all these medias is because of this. És emiatt a Sharia minősítés miatt voltunk tavasszal és nyáron 122-szer a médiában, a Reutersben, a Forbes magazinban és egyéb arab szaklapokban. The final point of it is that there will only be 12.4 million coins. There can never be more. There can be less if people reclaim gold, which is very unlikely because they lose a premium. But 12.4 million coins will exist. Ugye 12,5 millió coin lesz összesen, nem lesz több, ez teljesen biztos. Which is half of what Bitcoin has. Ez ugye fele annyi, mint amennyi bitcoin lesz nagyjából. Where's the article? Do we have any of them? Not on this one. Yeah. They're on here? Yes. What I want you to see is I want you to see the articles, because when you see it with your own eyes, it's a different thing than me telling you. Hát szeretném, hogy lássátok, hogy milyen cikkek jelentek meg idén a ONEGRAM-mel kapcsolatosan, hogy ne csak tőlünk halljátok azt, hogy ez egy zseniális dolog, hanem mit írtak rólunk. I can stand here all day telling you how wonderful it is, how great it is, but you need to see it and you need to understand why we're so excited about ONEGRAM. Én mondhatnám nektek egész nap, hogy milyen szuper dolog ez és milyen nagyszerű lesz, de ne nekem higgyetek, hanem nézzétek meg, hogy a szaksajtóban mit írtak. Listen, even Bitcoin hasn't had 122 articles written about them in 3 months. Még a Bitcoinról se volt ennyi cikk 3 hónap alatt. You see things like this. Translate that, Odin. Ugye ott az egyik, ez a dubai cég, a Bitcoin nagy kihívója, ez az egyik cím. Look at what Forbes are saying here. Forbes magazin azt mondja, Sharia minősítésű arany, fedezetű kriptó. Felkészült-e vajon az iszlám az új világpénzre, világvalutára? Tartalékvalutára, így van, köszönöm. Basically that means there's 2 billion Muslims in the world. Körülbelül 2 milliárd muszlim él a világban. If you convert that into a percentage, 0.0062% of the Muslim world was to buy 1 gram, it would be sold. Hogyha mindenik csak 0,006 1 gram coint venne, akkor is az összes elfogyna. And that's real math. That's not even 1%. That's not even half a percent. That's 0.006. Now, if you look at the ICO, we had 12,000 members join in 3 months of ICO. 75% were non-Muslim. 43% are from America. Az ICO alatt 3 hónap alatt 12 000 regisztráló volt, és ennek a 75%-a az nem muszlim volt, tehát a világ másik részéről jött, 40%-a az USA-ból az érdeklődőknek. If you look at this article here from Zero Hedge, Zero Hedge is one of the leading publications that comment on funds and stocks. They're talking about 1 gram. So, look, it's important to get this, that the media, the experts, the financial world are talking about 1 gram. Ez a Zero Hedge nevű szaksajtó, ez nagyon-nagyon ismert és elismert a befektetői körökben. Ugye ott is megjelent hasonló cikk. The only other coin that's been talked about this much is Bitcoin. Amiről még ennyit beszélnek a szaksajtóban, az csak a Bitcoin, semmelyik másik. So you know all those people on Facebook today and WhatsApp sending memes to each other that I wish I invested in Bitcoin 1 year ago or 2 years ago or 3 years ago. Well, there's your opportunity, because we have half
the supply of az a sok ember, aki a Facebookon arról szokott panaszkodni, hogy lemaradt a bitcoinról 1 éve, 2 éve, 3 éve kellett volna venni, nekik itt van egy lehetőség most. So it's really important to understand the opportunity and for you to spread this message to other people, because one of the most fundamental parts of this is that we only have half the supply. Fontos megérteni ennek az egésznek a jelentőségét és azt a lehetőséget, ami most itt van a kezünkben, mert csak a fele van most biztosítva. Ezt mondtam. Ja, igen, fele annyi van, mint a bitcoinról, bocsánat. Okay. So basically you have the tools that we're giving you. Az eszközök, amiket mi adunk a kezetekbe. We're giving you a completely unique coin that nothing has come close to. Teljesen egyedülálló coinról beszélünk, ami semmelyik másikhoz nem hasonlít. We're giving you innovation in a coin which doesn't exist in this market. Innovációt nyújtunk a coinon keresztül, ami nincs a piacon. We're giving you a physical asset which is backing the coin, which is gold. Egy fizikai hátteret adunk, ami ugye az arany coin mögött, fizikai arany. And we're giving it to the market at a price where it's so undervalued that everyone has the opportunity to make money from. És jelen pillanatban ezt egy alulértékelt árfolyamon tudja mindenki megszerezni, ami később sokkal, de sokkal többet fog érni. And believe me, within the next year and a half, people will kick themselves because they weren't buying at these prices. Következő 1-1,5 évben higgyétek el, hogy ugyanúgy mérgelődni fognak emberek, hogy nem vettek belőle, mint ahogy a bitcoinnál tették is teszik. Yeah, let's go back to the other one. So look, when you look, I have 3 rules of whether in whether I'm training someone or whether I'm buying something. There's 3 rules that you follow in anything. 3 szabály van, hogyha kereskedünk valamivel, veszünk valamit. The first one is always, if I'm selling, what is my product? I need to understand the product, yes? Az első szabály, értsem azt a terméket, amit el akarok adni. And in the same way, if I'm buying a product, what am I buying? Ugyanakkor, ha veszek egy terméket, mit veszek? So I think we're slowly establishing what we're buying, which is 1 gram, the coin. There's other parts to it which we'll explain later, but if we just look at the fundamental basics, what am I buying? Mit veszünk? Alapjában véve 1 gram coint veszünk, majd mindjárt kitérünk arra, hogy azon kívül még mit kapunk a csomagban. And then the second part, which is one of the most important parts, is can I trust the product? Can I trust the company and its people? Második rész, ami nagyon fontos, hogy megbízhatok-e a termékben, megbízhatok-e a cégben és az embereiben. So look, when we talk about 1 gram as an entity, you have 1 gram which is a blockchain. Obviously, at this moment in time, no government is regulating or licensing this. But you have GoldGuard. Now, GoldGuard is the most important company in this whole structure because that's the one that buys and stores your gold. A 1 gram, ez ugye egy blockchainen fut, amit jelen pillanatban se a kormányok, se bankok nem tudnak kontrollálni. Viszont a csomagban az egyik legfontosabb a GoldGuard nevű cég, ami megvásárolja és tárolja a coin mögötti aranyat. So, GoldGuard is licensed, regulated within Dubai. GoldGuard, unlike other cryptocurrencies, has a bank account. We can receive money through Bitcoin, wire transfer, credit card payments. Many other cryptos, digital tokens don't even have half of these solutions. A GoldGuard a szabályozva van dubai hatóságok által. Be lehet fizetni hozzá, van saját bankszámlája GoldGuardnak, be lehet bitcoinban is fizetni.
One of the most important safety features of GoldGuard is that Al-Mali and PricewaterhouseCoopers both regulate this company. Ami még a nagy biztonságot adja, az az, hogy ez a két auditáló cég, az Al-Mali és a PricewaterhouseCoopers biztosítja azt, hogy tényleg úgy történnek a dolgok, ahogy ők mondják. So when the people ask, do you actually buy the gold? Yes, we buy the gold. We buy the gold from Nord Bank, who provides our banking. They are a broker of Emirates Gold, which is the refinery of Dubai government, and the storage and the vaulting happens in the House of Commodities in the gold souk, the gold market, which is provided by Loomis. Loomis is international security firm, a US firm. Kicsit sok lesz, de megpróbálom. Tehát amikor megkérdezitek, hogy tényleg megvesszük-e az aranyat, igen, tényleg megvesszük. A Norbank-on keresztül történik a vásárlás. A Norbank az Dubajban. Ő az Emirates Goldtól veszi az aranyat, ami egy kormányzati finomító, aranyfinomító. Igen, a tárolás, ki tud jobban, pontosabban fordítani a tárolással kapcsolatban. A Loomis nevű cég, ők tárolják az aranyat fizikailag. They make sure it stays there. És ők biztosítják, hogy ott is marad az arany. So that's a very key feature. We have to understand that we have a good product, which is fine, and we have to be able to trust the company providing the service, yeah? And we have all of these features in place, so everyone can rest easy that yes, we have a coin, we paid for it, and yes, they have gold that's stored and it's being looked after. These are really, really important features that have been built into ONEGRAM, and this is one of the reasons why other cryptos have not been able to use physical asset. Tehát nagyon fontos a bizalom szempontjából az, hogy tényleg megvesszük az aranyat, tényleg minden egyes coin mögött ott lesz a fizikai arany, és ez az, amivel próbálkoztak ugyan cégek, de nincsen valós aranyfedezetű coin egyáltalán a piacon. I'm seeing, I know I'm tired as well, I'll come off a fly and I see some people are tired as well, but we need to understand, the energy here, that 1 gram is, you see this, you see all these numbers is what you'll be talking about in 1 gram in 12 months time. So the way that we've structured it, it is the next generation. We're standing where Bitcoin stood 9 years ago because we're standing in a new asset class. Tehát most ott tartunk, ahol 9 éve a Bitcoin tartott a kezdeteknél, mert egy teljesen új dolgot fogunk bevezetni, egy új dolog bevezetésénél vagyunk. The reason we're standing in a new asset class because we're the only ones that have a physical asset backing the coin. Everything else is thin air. Do you have a bag? Yep. Plastic bag. Van egy nylon zacskó? Közben fordítani. Tehát azt mondta, hogy... Yes. Okay, I'm going to do a really simple demonstration. He's going to translate. Okay. Mutat egy egyszerű példát. See this bag, yeah? Látjátok ezt a zacskót? The other coins, it's like me taking this air. See that? A többi coin az olyan, mint ez a zacskó, megtöltöttük levegővel. It's the same air that we're breathing. Ugyanaz a levegő, amit lélegzünk. We have free access to it, yes? Szabadon hozzájutunk mindannyian. Megpróbálom eladni neked, mert ez speciális levegő. Yeah, so I'm going to send you this bag of air. Eladom neked ezt a zacskó levegőt. This is the same as all these other cryptocurrencies. Ez érvényes az összes többi kriptovalutára. Okay? And that's why it's important to understand that when we go forward, yeah, see, I took the air out of this bag. Ezért fontos megérteni, hogy ahogy haladunk előre, láttátok, hogy itt a levegőt kinyomtam az zacskóból. This is the same air that is backing most of these coins. If we pop the bag or we take the air, there's nothing left. A coinok többségét lehet hasonlítani ehhez az zacskóhoz.
bármikor kipukkadhat és kimehet a levegő belőle. Nincs valós fedezete. So cryptocurrencies will stay, but as they evolve, they have to have safety mechanisms. You can't have, look, if you're buying today at 7,000, whatever Bitcoin is trading at, and if it crashes 30, 50, 60%, which it can, what happens to your money? Tehát ahogy az evolúcióval haladunk, kell, hogy valami biztosíték, fedezet legyen a coinok mögött, ez az, amit meg van oldva. A bitcoin lehet, hogy most éppen $7,000, de semmi garancia nincs arra, hogy holnap 3,000 lesz-e. So this is why, the way we've structured ONEGRAM has protection. If you're buying today during the promo periods, basically you're paying around $120 a coin. Most a promóció alatt, ugye, ami éppen folyik, körülbelül $120 kerül neked egy ONEGRAM coin. But 50% of that 120 is in physical gold. So even if we crashed by 50%, you will have this safety here. Ugye most is, már az induláskor is 1 gram aranyfedezet ott van, tehát legalább $50 arany ott van, az az alsó határ, az alá nem tud beesni az értéke. No other coin has that. So this is important to understand. When we are live on a blockchain, tehát nincs másik coin, aminél meg lenne ez a biztosíték, ez a fedezet, hogy már az induláskor ott van egy olyan alsó limit, ami alá soha nem fog beesni. We take 70% of our transaction fee and buy new gold and share it. Amikor a tranzakciók elindulnak a jalapényen keresztül, minden tranzakciós díj 70%-a további aranyvásárlásra megy, és nőni fog minden egyes coin mögött a fedezet. Tehát csak kezdetbe 1 gram, ez folyamatosan nőni fog. Which basically means the gold is always growing in value, in backing, in asset. Tehát a fedezet minden egyes coin mögött egyre nagyobb és nagyobb lesz. So that's really important that we keep the control and the price and protection in there. This is how the future of crypto will come. Many other cryptos will now come with asset backing. Közeljövőben fognak még megjelenni hasonló próbálkozások, projektek. Ez a kriptovaluták evolúciójának a jövője. Tehát mindenképpen ezek lesznek azok, amik életképesek maradnak. So, when you value ONEGRAM, amikor a ONEGRAM értékéről beszélünk, it will always have, the value will always be gold value plus demand premium, which is what the market will pay. Mindig is úgy fog alakulni a ONEGRAM coinnak az értéke, hogy van egyszer az arany fedezet mögötte, és van egyszer egy prémium kereslet a coin iránt. Okay. The other stuff that's happened very recently is we finalized the blockchain as well. Most nem rég fejeztük be a blockchainnek a fejlesztését. We'll be using Graphene and we will use Hyperledger. We're going to take the two and take the best parts out and implement them together. But Graphene is a very, very solid solution. Ha valaki ért a technikai részhez, grafint fognak használni a blockchainnél, ez a legmodernebb, legjobb, leggyorsabb technika, és ötvözik a Hyperledgerrel. Ha ez valakinek mond valamit, szintén a világ legnagyobb cégei használják ezt logisztikához például. I can tell you that the building of the blockchain has already started, and we should have testing by March. Tehát a blockchain az már folyamatban van, a blockchainnek az építése, és márciusban kezdődik a tesztelése. So look, what I want to do very quickly is, where's the packages? At the end. At the end, because what we'll do is just go through the packages very quickly, and then Yep, we'll explain to them the returns, and we'll explain to them how the yellow pay and GoldGuard, the new stuff in Tehát egy kicsit a sorrendet megfordítja, előbb a csomagokat megmutatja, és utána visszatérünk a jalapére és a GoldGuardra. So you can explain that, you don't need me to. Oké, szóval a csomagokat én elmondom. Háromféle csomagunk van. 8.888 eurós, 2.888 eurós és 388 eurós csomag. Ez a kis füzetben benne van, ami legtöbbötöknek már megvan. A nagy csomagban, ha nézzük, 25
ONEGRAM coint kapunk, 25 g fizikai aranyat és 25 részvényt a 3 cégben, a ONEGRAM-ben, a GoldGuardban és a Jalapében. A közepes csomagnál ugyanez 25-ök helyett 888, tehát 8 coinunk lesz, 8 g fizikai arany, amit kipostáznak, és 888 részvény a 3 cégben. A kis csomagban ez pedig egyekkel van, tehát egy coinunk lesz, 1 g arany és egy részvényünk. Van? Yeah, tell them about the promotion. Let's get them to buy it. Sure. Okay, sure. So look, we have the main package, which is the big pack, which is 8,888 euros. We have 25 1-gram coins, 25 grams physical gold, and there is 25 shares times 3, so 75 in total from ONEGRAM, Jalapay and GoldGuard. And I'll explain to you why Jalapay and GoldGuard is so important afterward. Then you have the 2,888 euro, which has 8 1-gram coins, 8 grams of physical, and 8 shares times 3 in all the companies. And then you have the baby pack. But I always think that's for babies, and we're adults, so we shouldn't be looking at that, right? Can you translate that bit? A kis csomag az babyknek való, úgy gondolja. Arra nem is érvényes a promóció, amit mindjárt elmond. But anyway, it's a good starter pack. It's one gram of coin, 1 gram, and 1 share times 3. So it's a nice way to enter anyhow. Look, what we want to do is, like I said, we want everyone to benefit. So we're running a promotion. Szeretnénk, ha mindenki profitálna ebből az üzletből, ezért is most fut egy promóció. So we're tripling the packs. Triplázzuk a csomagot. And that basically means that there's 75 1-gram coins and 75 shares times 3. Ha a nagy csomagot nézzük, akkor ugye 25 coin helyett 75 coin van, és 3x25 részvény helyett 3x75 részvény. Ez év végéig tart. If you know, the shares is something that we never charge for. We don't pay. Yeah, well that comes out of it. So have you got the promo pack slide? Háromszor annyi coin, 3-szor annyi részvény, viszont nincs most fizikai aranypostázás. So we can decide that. So that we can do just, that's especially for today. Over here. Plusz promóciót is szeretne itt a jelenlévőknek bejelenteni. No, let's for this event announce a qualifying date, 5 big packs, or they can combine the big pack and the medium pack to get to a 45k euro target. We qualify with our holiday together, all of us in January. 1 each. I know we pick on attention. This is what we talk about. Let's have interaction from the crowd. Let's wake them up a bit. It's a bit hot in here. They're sleeping. Hogy mindenki alszik, ő azt látja. Jövő héten pontosítjuk ezt a plusz promóciót, tehát hogyha valaki 5 nagy csomagot, vagy akár kis csomagokból összerakva 45 000 eurónyi forgalmat csinál, annak januárban lesz egy plusz út, ami valószínűleg Dubai lesz. Maybe we'll go to Dubai or Thailand or somewhere, but in January. Dubai vagy Tájföld. So it's not coming up. Why don't you explain to them about the promo? Jó, akkor amíg nem jön, addig mondom, tehát a promóciónak a lényege, hogy a közepes és a nagy csomagra szól, 25-25-25 részvény helyett 75-75 részvény, és a 25 coin helyett 75 coin, viszont a 25 fizikai arany most nem kerül postázásra. Így is, ha kiszámoljuk, ugye minden egyes coin mögött ott van fizikai arany is, tehát így is másfélszer annyi fizikai aranyunk is lesz. Amellett, hogy ugye 3-szor annyi coinunk és 3-szor annyi részvényünk van. És ugyanez érvényes a közepes csomagra, ahol 888 helyett 24-24-24-ről beszélünk, és nincs fizikai arany benne most december 31-ig. Jó, ezt majd a Laci, ha megtalálta, akkor kivetítjük.
Look, besides the coin, in our ONEGRAM we have other returns on investment, yeah, which also give you the safety and security. Ugye nézzük meg, hogy a csomagban azon kívül, hogy coinunk lesz, mit kapunk még. Mi az, ami miatt ennek nagy értéke lesz ennek a csomagnak. So you have company shares, which we're giving to you guys in the packs. Ugye 3 cégben kapunk részvényeket. So when you take all of this together, basically what you have, I don't know if you can see on this, yeah? Most rajzolni szeretne, amit majd én közvetítek, hogy mit írt. Lehet, hogy... But what you're gonna have is this. Ugye van a angolul egy ROI, tehát ez a Return of Investment, amit szoktak nézni minden vállalkozásnál, hogy térül meg valakinek a befektetése. Look, we talked in the beginning, yeah, what's the product? Can I trust it? Yeah, we've talked about those two things. Mi a termékünk, és megbízhatunk-e benne? So the final part always is what am I going to make? Az utolsó rész az mindig az, hogy mit fogok én ezzel keresni. ONEGRAM has 8 different returns of investment. ONEGRAM-en belül 8 dologból fogunk profitálni. Let's go through it together. If I'm wrong, correct me, yeah? Fussunk végig ezen a 8 módon, ahogy tudunk profitálni a ONEGRAM-en keresztül. So the first one is always what every other coin has. It's the demand premium or the market value, yeah? Az első, az ugye magának a coinnak, a ONEGRAM coinnak a prémium kereslete, a coin iránti kereslet. So the second, in ONEGRAM you have gold. So gold can go up as well, yeah? Especially with Mr. Trump threatening to fight with the world, gold only goes up. A másik az a fizikai aranynak az értéke, ami várhatóan a következő években nőni fog a hagyományos valutákhoz képest. Ő Trump elnököt említette, aki fenyegeti a félvilágot, tehát jó eséllyel az arany nőni fog. Look, the third is that you own ONEGRAM shares. A harmadik, hogy neked ONEGRAM részvényeid is lesznek. So when ONEGRAM is opening new markets that we've just been in, like we opened in the last 3 weeks, Portugal, UK, Istanbul, Pakistan, what's going to happen as and when the coin sells, that the shares of ONEGRAM are going up as well, yeah? Tehát egyrészt, ha neked van egy ilyen csomagban ONEGRAM részvényed, ahogy új piacokat nyitunk, mindig megy a részvény értéke majd föl. Az elmúlt 3 hétben Portugáliában, Angliában, Törökországban és Pakisztánban indítottak új piacot. And look, whenever you own shares in a company, when the company is making profit, you have returns of shares as well, yes? Amikor nyereséges egy cég, aminek te a részvényese vagy, akkor ugye ebből te osztalékot kapsz. Tehát itt osztalék is lesz. But with us you have GoldGuard shares. A ONEGRAM részvényen kívül lesz GoldGuard részvényed is. And you have YellowPay shares as well, yes? És lesz They're all separate companies, guys. They're all separate businesses. Ez mind a 3 cég, ez külön-külön üzlet. You have mind a 3-ban részvényes leszel. You have GoldGuard profit share. A GoldGuard részvénye is részvényértéke nőhet, és ugye osztalékot is kaphatsz. YellowPay profit share. És ugyanez érvényes a YellowPay részvényre, hogy az értéke is nőhet, és osztalékot is kaphatsz. So this is really important to understand that you can have, if you're buying Bitcoin or other coins, you only have this one return, yes, here. Ez fontos, hogy megértsük, amikor más coint veszel, akkor az első dologról beszélünk, hogy a tőzsdén adod veszed, és abból te esetleg profitálsz, ha följebb ment az értéke. Look, in ONEGRAM you have all these other 7 different returns, which basically means you can actually sell your coin, still hold shares and benefit from ONEGRAM. A ONEGRAM-nél
Ugye 8 dologról beszélünk, ha te akár el is adod a coinjaidat mondjuk egy év múlva, a másik 7-ből te még mindig tudsz profitálni. Tehát azokat teljesen külön tudod mindegyiktől kezelni. És közben megérkezett a promóció. So there's no other coin that has this type of return at all in the market. Nincs a piacon még egy olyan coin, amiből ennyiféleképpen lehet profitálni. Tehát, hogy tiszta legyen mindenkinek, a csomagban kapunk coin, és kapunk részvényeket is. És minden coin mögött van fizikai arany fedezet. Amikor elindul a Jalapay, minden egyes tranzakciónak, a tranzakciói 70%-a az folyamatos aranyvásárlásra fog menni. Ez is auditálva lesz ugye a PricewaterhouseCoopers által. Tehát az a 12,5 tonna arany, amiről beszélünk, az elején lesz, az folyamatosan nőni fog, hiszen folyamatos aranyvásárlás lesz a coin mögött. Guys, you see this website here? This company Látjátok ezt a weboldalt? is one of our partners that's just signing a contract with us. Ezzel a céggel most fogunk szerződést kötni. They are basically like Vodafone or Orange. They have the telecommunications license in Pakistan. Ez egy olyan telekommunikációs cég, mint a Vodafone, Pakisztánban. White Tribe purchased from Qatar Telecommunications this company for $200 million last year. Tavaly vette meg ez a White Tribe a katariaktól ezt a céget $200 millió. In the next 2-3 weeks, you'll see an announcement in the media that Jalapay and White Tribe have a joint venture company. Következő 2-3 cégben egy hír fog kimenni arról, hogy a White Tribe és a Jalapay egy közös céget hoznak létre. And Jalapay will be building a mobile payment solution for White Tribe in Pakistan. Pakisztánban a Jalapay fog építeni a White Tribe-nak egy mobil fizetési megoldásrendszert. This will also allow ONEGRAM to be accepted through the White Tribe network. Ez azt is lehetővé fogja tenni, hogy ezen a White Tribe-on keresztül a ONEGRAM-mel is tudjanak majd fizetni. So this is happening right now. This means Jalapay shares are going where? Up or down? Huh? No, we're coming to that, yeah. Tehát ez is befolyásolni fogja a részvénynek az értékét, vajon a Jalapaynek fölfele vagy lefele fog menni az értéke. These are shares you're getting in these packs. Ez is olyan részvény, amit a csomagba kaptok. Pakistan has a population of 200 plus million people. White Tribe at this stage already has 30 million users. Pakisztánban több mint 200 millió ember él, ennek a White Tribe telefonos cégnek 30 millió ügyfele van. With the Jalapay payment solution, I think they will take more of the market share. A Jalapay fizetési megoldással tovább növelhetik a piaci részesedésüket. So this is just one of the big partnerships that Jalapay has come into now. Ez csak egy azok közül a nagy cégek közül, akikkel partnerséget köt a Jalapay. I'll share something else with you as well. Mutatok még egyet. Guys, this is MAG Development, yeah? Ez a MAG fejlesztői cégcsoport Dubajból. They're one of the biggest property developers in Dubai. Az egyik legnagyobb ingatlan fejlesztő cég Dubajban.
The owner is on the Forbes rich list. I think he's number 40 or 42 in the world. He's a Lebanese guy. Tulajdonosa egy libanoni ember, ő a világ 40. vagy 42. leggazdagabb embere. Currently, one of the most expensive projects in Dubai is called Creek Villas. Jelen pillanatban az egyik legdrágább ingatlan projekt, ami folyik, ez a Creek Villas, Creek villák. Each villa, minimum starting is 100 million dirhams, which is 25 million euros. Minden egyes villának az alsó értéke 100 millió dirham, ami 25 millió euró. In the next 6 weeks, we're just finalizing the commercial terms, but you will hear an announcement. Körülbelül 6 hét múlva lesz bejelentve az együttműködésünk, most egyeztetünk még a pontos reklámokon. That MAG developers will accept ONEGRAM as a payment form to buy Creek Villas. Az ő befektetőik a ONEGRAM-et is el fogják fogadni, ONEGRAM-mel is fognak tudni fizetni ezekért a 25 millió eurós házikókért. It's basically going to be one of the most newest property investments because this is off-plan property and ONEGRAM is pre-launch. So basically people will benefit from the rise in the property price and the rise in ONEGRAM. It's a very, very different investment that we're doing and we're JV with MAG developers. Tehát ezt a két projektet egybegyúrják és duplán tudnak profitálni majd azok, akik részt vesznek ebben az egészben. So look, we're sharing all of this with you. There's a lot more stuff to come, but I don't want to give it all to you right now. Van még jó néhány hasonló kaliberű partnercég, de még nem akarok mindegyikről beszélni. Small doses. Kis adagokban adom. But the point of this is that some of you that met with me in Benidorm, which was only, what, how long ago was it? 2 months ago. Some of you met with me 2 weeks ago in Slovakia. This is changing every single day. Ugye először 2 hónapja találkoztunk néhány otokkal Spanyolországon, Benidormmal, az 2 hónapja volt. Szintén néhány vezetővel Szlovákiába találkoztunk pár hete, és folyamatosan újabb és újabb hírekkel fogunk tudni előállni. Even Odin didn't know about White Tribe and MAG because this happened 3 days ago. Ezekről még én sem tudtam, mert ez 3 napja történt. So look, the point of all of this is, the reason I'm giving you all this information is because of this. Azért adom nektek ezeket az információkat, hogy értsétek azt, hogy mit kaptok a csomagban. Because with ONEGRAM you're not just buying a coin, you're getting shares and you're sharing in the profit of this whole company, the 3 companies. Nem csak coint vesztek a csomagban, hanem ezeket a részvényeket is, és a részvények utáni osztalékból is tudtok profitálni. Mind a 3 cégben. And the way that this OGC demand premium will increase the maximum is with all of these things that we're doing. És elsősorban azért is lesz egy hatalmas prémium kereslet a coin iránt, mert ilyen projekteket hozunk a háttérben. Tehát lesz egy óriási értéknövekedése magának a coinnak, hiszen a kereslet nőni fog. As long as we continue building the market and the use and be able to use the coin, we have a very strong product. Hogy építjük a piacot magunknak, és a coinnak a használhatóságát is, lesz egy nagyon erős termékünk. And this is all happening right now. És ez most történik. My final point to you is, you're buying at this moment, and this is the last point, yeah? Még egy utolsó pontot mondanom, még egy utolsó szempontot. Very simple maths, so we tell them. Nagyon egyszerű matematikát mutatok. Promóció alatt, ha kimatekozzuk, akkor egy nagy csomagban 118 és... My maths is getting good. Sorry? I said my maths is getting better with these presentations.
javul a matekom minden prezentációval. Okay, look, normal pack without promo, take away the shares, take away everything, just coin is one coin works out 355, yeah? Tehát a promóció nélkül, ha azt mondjuk, hogy vesz valaki egy 388 eurós csomagot, és kiveszi belőle ugye az aranyat, akkor azt lehet mondani, hogy vett. If anyone wants to double check on their phone calculators, please, but this should add up. 355 euróért vett egy coint, mondjuk. Ha Yeah. részvényeknek nem adunk értéket. Okay. During the promotion, it's this price, yeah? Promóció alatt jóval olcsóbban, 118,5 euróért jutunk egy coinhoz. So for the next 8 weeks, the coin is at this price. Ha nem adunk értéket jelen pillanatban még a részvényeknek, amit szintén kapnak. On the 31st of December, December 31-én, New Year's Eve, új évkor, promo ends, vége a promóciónak, and then the price goes back to normal. Phase, yeah, but literally, well, we don't know, because if we have the success, we'll close it. tehát utána már nem fogod ezen az áron kapni. So who can do the maths on the return? Ki tud matekból egy számolást végezni a megtérülésre? Guys, the promo will end. It's not one of those, you know those shops that have the 50% discount for the whole year. This is not that. Tehát ennek a promóciónak december 31-én ebben a formában vége. Ez nem olyan, mint amikor egy boltra egész évben ki van írva, hogy fél áron vannak a cuccok. So, very simply, if you want to make very, very quick returns, we're giving you even that opportunity right now. Tehát rövid távon is lehet azzal matekozni, hogy egy januári vételhez képest most ezen az áron lehet hozzájutni. I think besides this, there's not much more we can give you. We've given you one of the best coins, we're giving you physical gold, we're giving you regulation, we're doing joint ventures with some of the biggest companies in the world, and we're giving you a price where at least 40% is backed by physical gold. Beyond this, you know, you're either an investor or you're not. This is like, everything is there. Tehát az egyik legjobb coint adjuk, mellette részvényeket adunk, a világ legnagyobb cégeivel közös projektekben veszünk részt, és ugye van egy fizikai aranyfedezet minden egyes coin mögött. Ha ezt a matekot nézzük, akkor durván a 40%-a az fedezve van az arannyal. And sometime next year, this coin will list on an exchange and it will list very high. Terveik szerint jövőre tőzsdékre is be lesz vezetve, jövő év közepet felé valamilyen árfolyamon. Azt ugye majd akkor eldönti a vezetőség, hogy milyen árfolyamon lesz tőzsdére kivéve a coin. So I think that's enough of that. I think maybe we should take some questions. Now we've done our bit, the rest is for them to decide. Huh? Do you want to go into that? About okay, yeah. Okay. I was finishing, by the way, he's making me go on. Tartsunk egy 3 perc szünetet? Jó. Yeah. Oké, akkor 3 perc szünetet tartunk, és folytatjuk, jó? A GoldGuarddal. Nagyon meleg van, azért alszanak el az emberek, azt mondja, csináljunk egy kis szellőztetést.